Köszöntök mindenkit itt Parádó után a Hely vendégház előtt. Én Litkai Gergely vagyok, és én leszek az önök ti idegenvezetőjüktök. Azért gyűltem itt össze a Hely vendégház előtt, hogy bemutassam nektek, önöknek ezt a csodálatos helyet. Amint látják, egy hihetetlen erdei környezetben vagyunk. Itt halad el egy S alakú kanyart leírva a Kövespatak, közvetlenül a parkoló mellett. Tehát nem tudom, hogy önöknek volt-e erre lehetősége, hogy patakparton parkoljanak, 3P, ezt is nyújtja a Hely vendégház. Egy hídon haladhatunk be az udvarra, és itt az összes terület, hogyha összeszámoljuk, az fél hektár. Aki jó matekból, az 5000 négyzetméter, vagy 50 millió négyzetcentiméter. Tehát ez a szabadságnak egy kis oázisa. Vizsgáljuk meg a behatolási lehetőségeket a Hely vendégházba. Itt van ez a konvencionális híd, és itt lehet látni, ez az extrém híd. Tehát itt tényleg azoknak javasoljuk, hogy megközelítsék a vendégház területét, akiknek jó az egyensúlyérzékük, nem fogyasztottak alkoholt, és nincs tériszonyuk. Tehát most én megpróbálok itt, és sikerült. Én körben érkeztem, úgyhogy igaz a stábra, hogy már vártalak. Ez egyben egy kedves gesztus, egyben eléggé fenyegetően hangzik. De hogyha bejöttök, addig is, ha valaki nem tudná, hol van Parádóhuta, Parádtól kell, ami ugye a Gyöngyös-Eger országúton helyezkedik el, jobbra felkanyarodni, és tényleg a Mátra lábánál vagyunk, de szinte rajta állunk a Mátra lábkörmein, annyira közel található ez a természethez, és Budapesttől nagyjából 110 km, tehát pont jó arra, hogy kiszakadjunk Budapestről, de hamar ide érjünk, de a nagyon rossz fejek már nem jönnek el idáig, viszont az is egy jó hír, hogy nem a balatoni őrületben kell közlekedni, hanem egy ilyen szolid M3-asos hangulatban el tudunk ide jutni. Megkérdeztem a tulajdonosokat, honnan a név, és azt mondták, hogy egy fárasztó nap végén gondolkodtak ők is, hogy mi legyen a hely neve, és végül is a Hely lett a hely neve. Ami azt kell, hogy mondjam, nehezen kikezdhető logika, hiszen ez egy hely. Ha valaki eltávolodik otthonától, egy viszonylag kies helyre, ami ilyen közel van a természethez, azért fölmerül a kérdésben, hogy de hát mit is fogok én csinálni. Hát, ha csak itt a helyen belül nézzük, hogy mennyi lehetőség van, az már egy ijesztő perspektíva egy hétvégére. Ugye, ha csak a főzést tekintjük, lehet itt bográcsolni, szalonnát sütni, aki esetleg ilyen amerikai kultúrából érkezett, marshmallowt olvasztani, de hogyha tovább megyünk, csak a gasztró vonalon van kemence, tehát a pizzasütés, lepénysütés, bármi sütés megvalósítható. Van egy klasszik sparhert, tehát aki szeret szabadtéren sparherten főzni, annak is ez egy mekka gyakorlatilag. Mellette található egy nagyon komoly Jamestown grill, tehát a grillezésnek is megvan a lehetősége idekün, és mellette pedig egy nagyon korrekt Samsung hűtő, tehát így télen, most februárban forgatjuk ezt a kis anyagot, nem annyira indokolt, inkább melegíteni lehet benne a túl hideg söröket, de nyáron ez ideális. Tehát képzeljük el azt, amikor valaki pizzát süt, közben sülnek a hamburgerek, esetleg a vegánoknak készül egy indiai best of, és mindezt egyszerre. És eközben pedig a csapat egy része csöndben marshmallowt süt.
gyakorlatilag közben egy 10-15 köbméter fát felhasználva. Mi a helyzet akkor, hogyha mindezt a kalóriát elfogyasztottuk, és fázunk mégis, amire nagyon-nagyon kicsi esélyt látok, de akkor itt van egy komplett szauna. Ráadásul egy csodálatos üvegajtóval, tehát az ember úgy tud szaunázni, mintha az erdő közepén ülne, anélkül, hogy egy nagyon komoly erdőtüzet okozna. Ami szerintem duplán előnyös lehet. Tehát itt van egy relax, wellness oázis a Gastro Kánaán mellett. Tehát még hogyha nagyon eltelünk az illatokkal, ízekkel, sültekkel, akkor is gyakorlatilag 3 méteren belül el tudjuk vonszolni a testünket, hogy utána magunkra melegítsük a szaunát. Aki egy hétvégét most már bárhol el akar tölteni, kicsit igényesebben, dézsa nélkül nem élet az élet. Lehet látni, hogy ez tulajdonképpen egy technodézsa. Nem egy ilyen hagyományos, ez egy hagyományosnak tűnő, ugyanakkor hőszivattyúval és vízforgatóval segített dézsa. Tehát ez olyan, mint egy villanyhajtású gőzmozdony, hogy egy ilyen egyszerű párhuzamot hozza. Mindent tud, és mégis benne van a hagyomány. Itt is lehet látni, hogy a hűtőszekrény nagyon közel van. Tehát aki nagyon hamar dehidratálódik, annak itt a hűtőszekrény a fokozott folyadékbevitelhez, illetve aki tényleg úgy érzi, hogy nagy a baj, ott a patak. Tehát nagyon hamar vissza tudjuk hozni összeomló keringési rendszerünket működőképes állapotba. Ez az egyik legpraktikusabb bográcsozó, amit valaha láttam. Ugye karnyújtásnyira van a bogrács, és karnyújtásnyira van a tűzifa. Az ember miközben bográcsol, csak benyúl maga alá, és behelyezi a következő rönköt. Szerintem nagyon sokan vagyunk úgy, hogy megpróbáljuk elképzelni a tökéletes délutánt, amikor azt mondod, hogy ennél jobb délután már nem lehet. De hogyha így magam mögé nézek, nekem ez itt a tökéletes délután szimbóluma. Nyáron nagyon jó árnyékolók, hogyha még tűzne is a nap. Itt a globális klímaváltozásnak köszönhetően elviselhetetlen a hőség a városban. Itt a Mátrából, az északi oldaláról jön egy finom lehelletnyi szél, az árnyékolás mögött egy kis fröccsöt iszogatok, utána, amikor úgy érzem, hogy már megborzongtam, beugrom a szaunába, utána a dézsába, és amikor az idegeim már pattanásig feszültek volna a napi multinacionális élettől, vagy az őrítő munkahelytől, akkor egy kis patakcsobogás gyakorlatilag, minthogyha Rivotrilra innék Royal vodkát. Én, mint olyan ember, akinek viszonylag sok gyereke van, mindig vágyom arra, hogy azért a legkisebbek is jól tudjanak szórakozni. És itt van kétféle hinta, tehát van ilyen csecsemő hinta, illetve van, amiben közben apa tud sörözni, illetve hát van csúszda is, ami egyébként az embernek délutánonként egy 20-50 percet tud nyerni, mire a gyerek rájön, hogy kell följutni, lejutni, csúszkál szépen, és az ember pedig a korábban bemutatott kalória és szórakoztató központban le tudja magát kötni, tökéletes rálátással a gyerekre. Tehát én ez a játszótér tervezési koncepcióban mindig annak voltam a híve, hogy hát azért a felnőtteknek is legyen valami program. Úgy látom, hogy itt azért a felnőtt program dominál, de szerencsére a gyerekek is remekül tudják érezni magukat. Aki hozzám hasonlóan a fenntarthatóság elkötelezett híve, az megnyugodhat, mert itt minden megújuló, napelemes. Ahogy látjuk, az energiaellátás nagy része, a fűtés, levegő hőszivattyúval történik. Ráadásul, aki villanyautóval érkezik, annak itt egy elektromos autótöltő a Mátra közepén.
Nagyon sajnálhatják, hogy itt nappal tartózkodom, mert éjszaka ez hihetetlenül hangulatos. Ahogy lemegy a nap, itt van ez a kis hangulatvilágítás, hallhatjuk az erdő hangjait, egy szélvédett helyen vagyunk, mégis a korábban említett patak az csobog, halljuk, ahogy a madarak motoznak, ahogy a vadak elkezdenek ébredezni, és közben itt tálakon hordják a sülteket, ugye, akik korábban főztek, tálcákon jönnek az alkoholos, nem alkoholos italok. Egyszerűen, hogyha volt egy tökéletes délutánunk, olyan tökéletes esténk van, hogy már attól félünk, hogy mi lesz reggel. Tehát, hogy ezt lehet-e még tovább fokozni, hogy mi lesz, ha innen egyszer hazamegyünk. Tehát, mint hogyha hazatérnél Eldorádóból a Práter utcába. Ugye ez az én életem. A mai távfűtéses, örök tavasz birodalmával vetekedő világunkban néha felmerül, hogy hiányzik a valódi tűz. Hiányzik egy kandalló. Itt a Hely vendégházban azt hiszem mindenféle kandallóval szolgálhatunk. Van egy elektromos, 3D-s kandalló, amely megtévesztésig hozza a tűz látszatát. Van egy teljesen valódi cserépkályha, és aki úgy érzi, hogy a cserépkályha felbontása alacsony, neki egy LG 4K Fireplace. Egyébként 6,2 millió megtekintése van, nem akartunk nagyon a commerce irányba menni, van olyan kandalló, amit 130 millió ember tekintett meg. Ez a cserépkályha egy reneszánsz kályha másolata egyébként. Régészeti ásatásoknál találtak belőle egy kis darabot, és ez alapján rekonstruálták ezt a csodálatos kis alkalmatosságot. Ugyanakkor, ha átsétálunk a nappali másik részére, itt látható egy eredeti gri klíma. Ezt nem régészek találták, hanem a MediaMarktban elérhető. Jóval könnyebb egyébként hozzáférni. Itt vagyunk a konyhában, és nem csak egy kompletten felszerelt konyha, de egy konyhasziget is található itt, tehát a Mátrában, a hegyek mellett még egy szigetet is nyújt a Hely vendégház. De ha körbenézünk, láthatjuk, hogy van itt hűtőszekrény, mikrohullámú sütő, mosogatógép. Aki nem hisz a gépi mosogatásban, kézi mosogató. A mindehhez erőt adó borok, tehát mosogatás előtt én mindenféleképpen 1 deci olasz rizlinget javaslok, ez meghozza az emberben azt az eltökéltséget, ami egyébként hiányzik belőle. Egy remek indukciós tűzhely, amivel egyébként érdekességként jegyzem meg, ha 1 évig indukciós tűzhellyel főzünk, mondjuk egy klasszik rezsó vagy hőt közlő tűzhely helyett, olyan, mintha vegánok lennénk szén-dioxid kibocsátás szempontjából, és itt pedig egy csodálatos sütő, elszívó, tehát aki nem szereti azt, hogy érzi azt az illatot, amit megfőz, vagy nem olyan jól főz, annak itt az elszívási lehetőség. És azért a délutáni vagy esti programoknál minden szentnek maga felé hajlik a keze. Itt az árban benne van egy Duma TV előfizetés is, tehát ha esetleg a társaság fölött egy angyal repül el, vagy nem tudnak dönteni, hogy únozzanak, vagy monopolizzanak, itt a lehetőség, hogy rákattintsanak a rendkívül okos televízión, a Duma Aktuál bármelyik kiadására, vagy más fellépőtársaim remek estjeire, és együtt nevethetünk, mókázhatunk itt a csodálatos nappaliban. A Hely vendégházban sosem lehet üres az asztal, welcome drink, welcome bor, welcome gyümölcs, ízlés szerint választhat mindenki. Ahogy ezt a vendéglátásban hívják, ez a bekészítés. Hogyha valaki mondjuk reggel 10 körül érkezik, és megiszik mondjuk 4-5 pálinkát, az a kikészítés. De talán egy mandarinnal tud ezen javítani. Azért délelőtt nem javaslom. Egy szónál mindig többet mond több szó.
Ezért is gondoltam, hogy a hely vendégkönyvéből néhány idézettel kedveskedem azoknak, akiket eddig még nem sikerült meggyőznöm. Kedves Évi és Attila, ők a tulajdonosok. Fantasztikus a hely, nagyon szépek a szobák, gyönyörű a környezet, szuper a dézsa és a szauna, ezeket én is kiemeltem. Szerettünk itt lenni, és szeretnénk visszajönni. Köszönjük szépen. Ez csak egy bejegyzés, de mindjárt mondok másikat. Kedves Évi és Attila, a tulajdonosok. 12 fős csapatunkkal sok helyen fordultunk már meg az országban, és egyöntetű véleményünk, hogy a hely vendégház mindközül a legjobb. Mind közül szeretném aláhúzni. Illetve harmadik idézetként, kedves Évi és Attila, ők a tulajdonosok. Mindenki, aki a hely megálmodója, fenntartója. Köszönjük azt a bizalmat, közvetlenséget, amivel fogadtatok bennünket. Nagyon jó volt megélni a hely és a ti nagyvonalúságotokat, mire is gondolunk. Apróságoknak tűnhetnek, de nagyon fontosak. És utána gyakorlatilag egy 15 pontos leírás ezekről. Tehát ilyet az ember nem olvas TripAdvisor-ön, még akkor se, hogyha valaki nagyon alapos. Tehát, hogy itt tényleg történnie kell valaminek, amitől ennyire elégedettek az ügyfelek. A helyvendégház azonban nem csak vendégkönyvi bejegyzéseket, de költeményeket is ihletett. Íme ezek közül egy. Óda a helyvendégházhoz. Mondd, vándor! Te megfáradt árny! Mit kívánnál egy téli éjszakán? Egy vár? Kies kopár szírtek falán, hol az éjjeli bagoly nesztelen száll. De várj! Az árny reményt talált. A kékes karján fekvő tanyát, hűs patakon átívelő aranyhídon át, hol Évi és Atti, a tulajdonosok, szeretve vár. Jó éjszakát! Ha össze kell foglalnom, mit kell tudni a helyvendégházról? 5 különálló szoba, 5 fürdőszobával, remek berendezéssel, külön bejárattal. Tehát amikor együtt vagyunk, akkor lehetünk együtt, amikor el akarunk különülni, mert már nagyon elegünk van azokból, akikkel együtt voltunk, amikor a csapatépítő visszájára fordul, akkor is el tudunk vonulni. Ami például nagyon sok helyen nem adott. Ugye, ha valakinek van családja, tudja, miről beszélek. Illetve kiknek jó ez? Tehát kiknek, nagy családoknak, akik szeretnének találkozni, de a korábban említett okokból azért egy kicsit külön is lenni, akiknek nagy a helyigényük, tehát sok kisgyerek van, vagy kevés közepes, vagy pár nagy, nekik is ideális, cégeknek, csapatépítőre, csapatoknak cégépítőre, születésnapra, névnapra, karácsonyra, ünnepekre, esetleg hétköznapokon is tökéletes. Akiknek nem javasolják a tulajdonos, leánybúcsók, legénybúcsúk, szerintem ahhoz, hogy az ember berúgjon, ezt máshol is megteheti. Erre ez lehet, hogy nem a legideálisabb helyszín. Úgyhogy szinte mindenkinek javasoljuk 16 főig, itt Parádó után. Én nagyon jól éreztem magam, pedig hát egyedül érkeztem ide. Jöjjenek a helyre. Próbáltam Attilának és Évinek néhány szlogenjavaslattal kedveskedni, de egyelőre nem túl jók lettek, azért elmondom hát. Ugye a hely, ahol ott lehet, ahol van. A hely, ahol az idegen papucs is sajátnak tűnik. A hely, ahol ha felül, ön van felül. A hely, ne nézzen hátra, mert ott a mátra. A hely, egy hely az ég és égés között. A hely, ahol ön még vész esetén se szeretné használni a vészkijáratot, annyira jól érzi magát, hogy ott szeretne maradni és nem kimenni a vészkijáraton, mint általában ez logikusnak tűnhetne. A hely.
a hely, ahol a kint is bent van.